Tolna megye útjain a halálos balesetek száma sajnos emelkedést mutat. A tragédiák megelőzhetőek kellő figyelemmel, illetve a passzív biztonsági eszközök használatával. A halálos balesetek okozói átlagos emberek. A balesetek a mindennapi életterünkben következnek be. Jellemzően a sebességtúllépés és az elsőbbség meg nem adása a fő baleseti okok. Túlzott sebességnél elég egy rossz döntés, aminek következményei súlyos sérülések, maradandó egészségkárosodás, legrosszabb esetben halál. A passzív biztonsági eszközök használata megmentheti az ember életét, vagy megóvhatja súlyosabb sérülés bekövetkezésétől. A járművezetés, a közlekedés veszélyes üzem. Ha erről megfeledkezünk, felelőtlenek vagyunk, akkor az időjárás változásával az útviszonyok, a láthatóság és az észlelhetőség is változik. Vizes, nedves felületű úttesten nő a fékút, kiszámíthatatlanná, irányíthatatlanná válhat az általunk vezetett jármű is. Az erős napfény is lehet veszélyes, elvakíthatja a jármű vezetőjét. Ilyenkor a sebesség csökkentésével lehet biztonságosan közlekedni. Figyeljünk egymásra, előzzük meg a baleseteket!